szeretem. Szeretlek, anya, apa. Meg a tesómat is, meg a kiskutyámat, meg a barátomat is nagyon szeretem. Nagyon szeretem őket. És, na mindegy, nem búcsúzkodom. Atya ég! Mire vállalkoztam? Nyugalom, betettem. Tudtam, hogy ma durva nap lesz. Doki van? Ilyenekről ne beszélgessetek így előttem. Az a főnökünk a Doki. Ja. De így is jó. Még élet. Nagyon jó. Esküszöm, nekem kell egy ilyen autó. Nagyon jó. Komolyan kifogtok? Nagyon jó. Nagyon tetszik. Beszéltem a kamerába is. Nagyon jó felvétel lesz. Beszéltem a kamerába is. Hogy kell kinyitni? Először az övet vesszük. Ja? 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 Hol a kamera? Hol a kamera? Ott kintani. Nem akarok jó kell, azért mondom, hogy ki kell bocsájtani. És most? Ez így jó? De. Majd be a